The Roman Catholic Church of St. Michael in Cluj-Napoca is one of the masterpieces of Central European Gothic architecture. Its construction began in the middle of the 14th century and was completed a century and a half later. The monumental tower, which forms an organic unity with the church, is a relic of historicism from the middle of the 19th century. Together, they dominate the spacious main square of Cluj and form the city's most important ecclesiastical centre, where parliaments were held, princes were elected, and lives were saved during the Second World War. Itt a Szent Mihály templomban 700 év távlatából érzékeink nyitják meg az isteni szférát. Itt megláthatjuk, mire képes az ember, ha él azzal a képességével, amelyre Isten ad maga lehetőséget, teremtő erő által. Itt teremtés születik, új teremtés, a csodálat révén és a közösségiség révén, melyet megélünk mindannyian, nap mint nap. A kutatás során számos érdekes építészeti részletet sikerült feltárni, új járószintek kerültek elő, amelyek bemutatásra is kerültek, szinte új térélményt biztosítanak most már a templomban. Eddig ismeretlen falképek kerültek elő, konzerválták és restaurálták a kőfelületeket, és a mi munkánk során mindezeket sikerült pontosan ledokumentálni, amelyek a következő kutatás számára egy kiindulópontot fognak képezni. Ennek a sokrétű és komplex helyreállítási munkának a tárgya egy olyan impozáns, nagyméretű csarnoktemplom, amely kiemelkedik a kategóriájából, a hasonló korú 14-15. századi erdélyi plébánia templom kategóriájából, nem csak impozáns jellege, hanem teljesen kőből készült szerkezete kapcsán. Több mint 700 éven keresztül ezek a kőfelületek, homlokzatok ki voltak téve az időjárás viszontagságainak, ezért jelentős épületfizikai károsodás érte őket. Hasonlóképpen jelentős tartószerkezeti problémákat találtunk a óriási fedélszéknél. Ez egy akkora a teljes csarnok szerkezetet átfogó fedélszék, amely talán a legnagyobb a maga nemében Erdélyben. Templomunk életében fontos szerepet játszik a zene, az a szentzene, amely ebben a csodálatos környezetben szólal meg, és ezáltal nagyon inspiráló és lélekemelő tud lenni, akár a szentmiséken megszólaló szép zene, vagy akár a koncertek által. Az előadók, organisták, zenekarok, kórusok ebben a csodálatos architektúrában és akusztikában tudják előadni azokat a műveket. Csodás látni, amint az orgona fenséges hangjához csatlakozik a hívek hangja, és ezáltal imádsággá válik az ének. Itt megláthatjuk, gazdag az Isten, és általa gazdag a mi életünk. Itt ezen a helyen megnyílik számunkra valami az örök szépből.